I will try to explain a little about kriya yoga. Megpróbálok a kriya jogáról valamit magyarázni. And those of you, who are interested in initiation, when you come tomorrow, maybe we can talk a little more. Egy kicsit többet fogunk tudni beszélni azokkal, akik holnap a beavatásra jönnek. Well, I know, in the city many of you have to travel more than an hour to go back to your homes. Miután tudom, hogy gyakran a városiak több mint egy órát utaznak, hogy hazajussanak. So we will keep it short. Ezt röviden fogom megtenni. So from time immemorial, a végtelen idők óta, right from the beginning of history of man, az emberiség korai kezdete óta, we have always been finding a way mindig találtunk egy utat, how to decrease our difficulties hogyan tudnánk csökkenteni a nehézségeinket, and how to increase our happiness. és hogyan tudnánk boldogabbá válni. Any action that you do, bármit is teszünk, it is always motivated by this. mindig ez a dolog motiválja. You want to find happiness Boldogságot keresel, and you want to stay away from misery. és el akarod magad távolítani a nehézségektől. You can analyze anything. Ugyanígy mindent analizálhatsz. Think of any activity that you do. Bármit is csinálsz, This is your goal. ez a cél. If you know that I'm going to get pain here, this is not a place where you want to go. Hogyha tudod, hogy ott baj ér, vagy fájdalom ér, oda nem fogsz akarni menni. We are driven, this is the nature of the soul. Ez a léleknek a természete. The soul is ever blissful. Hiszen a lélek mindig áldott. And due to some process, we have forgotten this bliss. De sajnos ezt valamilyen folyamat révén elfelejtettük. And therefore this life is a mixture of pleasure and pain, happiness and sadness. Ezért a földi élet egy keverék, a boldogság és a szomorúság és a jó és a rossz keveréke. 10% pleasure, 90% pain. 10% öröm vagy élvezet, 90% fájdalom. And in this pleasure and pain, we keep on moving every day, up and down, up and down, up and down, trying to search happiness. És ebben a furcsa viszonyban, hogy 10% boldogság, 90% fájdalom, megyünk föl le a hegyen, megpróbáljuk a boldogságot megtalálni. And we can never find it. És ezt soha nem találjuk meg. As long as you search in this world, you will never find it. És mindaddig, amíg ezt ezen a világon keresed, nem fogod megtalálni. The old rishis in India, the saints and seers in India, a régi rishik Indiában, a szentek, they found out the way. Tudták, és meg is találták, hogy mi az út. They said the way is not outside, but the way is inside. Pontosan tudták, hogy az út nem kifele vezet, hanem befele. They found the way and then they taught us. Megtalálták ezt az utat, és el is mondták. And the teaching is completely scientific. És a tanításuk, a magyarázatuk egyértelműen tudományos. Why is it scientific? És miért hívjuk ezt tudományosnak? See, when we say science, when we do an experiment, we get predictable result. Mikor azt mondjuk, hogy tudomány, vagy magyarázható eredmények, akkor előre meg tudunk mondani eredményeket. In Hungary, if I take 2 atoms of hydrogen and 1 atom of oxygen and I bring them together, I get 1 molecule of water in Hungary. Magyarországon, ha 2 molekula hidrogént és 1 molekula oxigént összeraksz, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy víz lesz belőle. If I do it in India, ha Indiában megteszem ugyanezt, ugyanez lesz. And that is why we say this is scientific. Ezért mondjuk ezt, hogy ez bizony a tudomány. The only difference, in a science, we work in a laboratory. A tudománynak az egyetlen problémája az, hogy laboratóriumokban dolgozik. And here in this yogic science, the laboratory is inside your own body. A jóga tudományában azonban ez a laboratórium a saját testünk. Just like the great rishis experienced cosmic consciousness, amint a nagy rishik, azok a nagy indiai tudósok megtapasztalták a kozmikus tudatosságot, each of us can experience that highest state of happiness, highest state of bliss. Ugyanezt a legmagasabb állapotot, legmagasabb áldást mi is meg tudjuk tapasztalni. There is no sinner, there is no small person, there is no big person. Everybody has an equal right on this unlimited happiness. Ehhez a
végtelen boldogsághoz mindenkinek joga van, nincs kisember, nagyember, bűnös ember, nem bűnös. You can be born in any country. Bármilyen országban is születtél, You can be a man or a woman. lehetsz férfi vagy nő, You can be born in a rich family or a poor family. születhettél gazdagnak vagy fiatal, szegény családba. You can practice any religion you like. Bármilyen vallást gyakorolhatsz, You can believe in God or not even believe in God. hihetsz Istenbe, vagy éppen nem hiszel benne. If this method is scientific, you will get the same result. Hogyha a módszere tudományos, ugyanazt az eredményt fogod elérni. And such a perfected technique És ez a tökéletes technika that will help us attain the highest state, eljuttat téged ahhoz, hogy a legmagasabb állapotba kerülj. that will end all our quest. Ez minden keresésünket bezár, befejez. Such a technique is Kriya Yoga. Ez a kriya yoga technika. And this is a technique that can be practiced by everybody. És ezt a technikát bárki gyakorolhatja. No matter if you're healthy or not healthy. Mindegy, hogy beteg vagy egészséges. No matter if your legs are okay or not okay. Teljesen mindegy, hogy rendben vannak-e a lábaid, vagy nincsenek. No matter if you don't even have legs. Az se baj, hogyha esetleg nincs lábad. If you are a human being, Ha egy emberi lény vagy, if you are an interested seeker ha egy érdeklődő kereső vagy, and a sincere seeker, és egy őszinte kereső, whatever be your background, bármi is a háttered, this is a technique that you can practice and attain the highest. ez az a technika, amit ha gyakorolsz, el tudod a legmagasabbat érni. Throughout life, we keep on searching for something. Egész életünkben keresünk valamit. A young man, he thinks if he meets a nice young lady, he will be happy for the rest of his life. Egy fiatal ember arra gondol, hogy keres egy nagyszerű hölgyet a maga számára, és utána egész életében boldog lesz. After 7 years, 7 év után, when all this honey has flown out, amikor már elfolyt a méz, then there is only, no more honey, only scolding. nincs már semmi méz, A man thinks I will get this much money and I'll be very happy throughout my life. a másik ember azt gondolja, hogy ha annyi pénzem volna, egész életemben boldog lennék. And I'm telling you, I knew such a man Én meg kell, hogy mondjam nektek, hogy ismertem egy ilyen embert, when I used to work. amikor dolgoztam. And you know this person, how he came back to India? Tudjátok, hogy jött ez az ember vissza Indiába? He was diabetic. Diabetesze lett, He used to eat maybe small piece of bread talán egy kis darab kenyeret evett, and live in a very meager house. és egy furcsa házban lakott, But in India, he had so much of property and so much of money, de Indiában olyan nagy tulajdonnal rendelkezett, olyan sok pénze volt, and he came back in a coffin. és egy koporsóba jött vissza. So this money is not going to give you happiness. Tehát a pénz sem hozza meg az igazi boldogságot. In the Indian scriptures it is said, Az indiai szentiratok azt mondják, all the wealth in this world, minden gazdagsága a világnak, all the beautiful women in this world, az összes csodálatos hölgy a világon, all the wonderful tasting food in this world, akármilyen fantasztikus ízletes is az étel, it cannot even fulfill one man. egy embert nem tud teljessé tenni, kielégíteni. Then forget, when so many of us are there, forget there is no fulfillment in this world. És akkor felejtsük el a világ többi részét. So we search in the wrong places, Valószínű rossz helyen keresünk, hoping that we will be complete azt hisszük, hogy teljessé válunk, and that we will need nothing more. és semmi másra nem lesz szükségünk. And unfortunately, you all know, till now, all this search leads us nowhere. És azért sajnos mindjárt tudjuk, hogy ez az összes keresés sehova nem vezet. So the masters tell us the search is inside. Azt mondják a mesterek, And when we go inside, hogy menjünk befele, és ha ezt megtesszük, disconnecting from this outside world, ez a kapcsolat a külső világgal, we experience such a joy. olyan örömet fogunk megtapasztalni, Many drug addicts stop their drugs. például nagyon sok drogos, ez a drogos, abbahagyta. Because they enjoy what they have inside. Megtapasztalták, és örültek annak, amit belül találtak. So the happiness that we get Tehát a boldogság, amihez jutunk, is much more than this worldly happiness. sokkal több, mint a világi
boldogság. Every worldly pleasure is associated with the pain. Minden világi boldogság egyfajta fájdalommal társul. And the masters tell us 10% pleasure, 90% pain. This is the ratio. Azt mondják, hogy az arány az, hogy 10% boldogság, és a többi, a 90, az pedig fájdalom. This is the ratio given by the masters. Ezt mondják a mesterek. Now, in this kriya yoga, we will understand what this kriya yoga is. Most értsük meg először, hogy mi is a kriya yoga. Paramahamsa Yogananda said, it is such a technique by the practice of which one will perceive divinity. Paramahamsa Yogananda azt mondja, hogy ez egy olyan technika, amely révén az isteniségre rá lehet ébredni. This word yoga, A joga szó maga, one simple meaning is union. az egyszerű jelentése az egyéválás, egység. In this body, Ebben a testben there is an invisible part. van egy láthatatlan rész, And something that you see, like my És beard and my face. van az olyan is, amit láttuk, mint a szakállam vagy az arcom, This invisible part and the visible part are together. de ez a láthatatlan és a látható együtt van. There is a union between them. Egység, kapcsolat van egymás között. And because of this union, there is life in this body. És azért van élet ebben a testben, mert ez a két dolog egymáshoz kapcsolódik. When this union is broken, Ha ez a kapcsolat megszakad, then there is no more life in this body. többé nincs élet ebben a testben. And the proof of life in this body is the breath. Ennek a bizonyítéka, hogy a test él, a lélegzetünk. So when the doctor goes and tests if a person is alive or not, Hogyha jön az orvos és megvizsgálja, hogy vajon ez a személy él vagy nem, he takes a small piece of glass and keeps it under the nose. a betegnek, vagy az illetőnek az óra alá tesz egy kis tükröt. So if there is no condensation on the glass, he knows the person is Hogyha az dead. üvegen nincsen lehellet vagy pára, ez az pára, akkor azt mondja, hogy nem, ő halott. So breath is the proof of life in the body. Tehát a lélegzet az, ami igazolja az élet létezését a testben. And this life in this body exists as long as there is a union between the invisible and visible part. És ez az egység csak akkor létezik, hogyha a láthatatlan és a látható rész közötti kapcsolat fennáll. And when this union is broken, the breath is gone. Ha megszakad ez a kapcsolat, a lélegzet megszűnik. This ancient rishis knew that this breath is somehow a link between us and God. Ezek az ősi risik tudták, hogy ez a lélegzet valamilyen módon kapcsolatot teremt Isten és közöttem. You can think of it as a string. On one end we are there, on the other end God is there. Ez lehet el lehet képzelni, mint egy kötél, amelyiket a Isten tart az egyik végén, mi meg a másikon. If I ask you who is breathing, what will you say? Ha megkérdezlek téged, ki lélegzik benned? Na? What is your answer? Mi a válaszod? God. Why do you say God? Miért mondod, hogy Isten? I'm breathing. Én lélegzem. Why do you say God? És miért Isten? I can't stop. If I want. Huh? Why? You put a plug it, I can plug it for you and És you ha stop. befogom az orrodat, No, we say God is, you're right, God is breathing. Why? igazad van, mert Isten a lélegzet, és miért? It is because in your deepest state of sleep, Mert például a legmélyebb álmodban you are not consciously breathing. nem tudatosan lélegzel. There is the presence of God inside who is making it happen. De ott van Isten, aki ezt benned működteti. And one who follows his breath reaches God. És az, aki a lélegzetét követi, eléri Isten. This is one of the secrets in Kriya Yoga. Ez az egyik titka a kriya jogának. Another meaning of this word yoga is discipline. A jogának a másik jelentése a fegyelem. Ez az. So discipline is not somebody coming and bringing a stick to you, telling get up at this time, sleep at this time, no. Nem az a fegyelem, nem arról beszélek, hogy hoz egy bottal a kezébe a fejedre üt, hogy akkor aludj vagy ne aludj,
Discipline is your own discipline. You say, I wake up at this time, and you wake up at that hanem a time. saját megfegyelmezésed, azt mondod magadban, én ekkor ébredek, akkor ébredek. So one who is not disciplined, yoga is not for him. Aki nem önfegyelemmel bíró, annak nem való a joga. Another meaning of this word yoga is control over the mind. Még egy jelentése van a jogának, az elme feletti uralom vagy Now kontroll. you will tell me this mind is very difficult to control. Azt fogod mondani, hogy az elmét nagyon nehéz kontroll alatt tartani. It is very true. Ez nagyon igaz. Yoga is both the path and the goal. A joga az ösvény, és egyben a cél is. By the practice of yoga, you can slowly get control of the mind. A joga gyakorlata által azonban megfegyelmezheted az elmét, Yoga also means meditation. mert a joga meditációt is jelent. This word kriya is composed of two letters, kriya and ya. A kriya szó két részből áll. Kri means activity A kriya a cselekvést jelenti, a szótag, and ya means divinity. a ja pedig az isteniséget. So kriya means to perceive divinity in every activity. Ez azt jelenti, hogy megtapasztalod az isteniséget minden cselekedetet tetted által. To experience this union Megtapasztalod ezt az egyéválást, of the soul and the body a lélek és a test egyéválását, by perceiving divinity in every activity, hogy minden cselekedetedben, tettedben megtapasztalod Istent. this is kriya yoga. Ez a kriya. In kriya yoga, this union, when we say this word union, Ha ezt a szót megfigyeljük, hogy union, egyéválás, egység, this union gives us a bliss. ez eleve egy üdvösséget ad. Have you seen a small child in the hands of the mother? Láttál már egy kis babát a mama kezében? There is union of two pairs of eyes. Ez két személynek az egyéválása, egysége. There is bliss there. Ott egy áldás van. And so too in any union, think of any union, in the union there is bliss. Minden, bármilyen egyéválása vagy egység esetén ott mindig áldás van. But do we experience bliss is my question. Because here, we told life is there, the breath is going on, there is union, do we experience bliss? Na, de azt mondtam, hogy itt van a lélegzetünk, itt van a testünk, itt van mindenünk, mégis boldogok vagyunk, érzünk üdvösséget? What is the answer? Mi a válasz? Honest answer. Őszinte válasz. Huh? Yes or no? Igen vagy nem? Is. Both. So when we say both, we actually mean pleasure and pain. Ha azt mondom, hogy both, tehát mindkettő, akkor tulajdonképpen ez alatt, mindkettő alatt azt értem, hogy élvezet és fájdalom is. We experience happiness and sadness. Tehát boldogságot és szomorúságot is megtapasztalom. These are opposite qualities. Mert hogy ezek ellentétes minőségek. Bliss has no opposite. A blissnek, az áldásnak vagy az üdvösségnek nincs ellentét. Bliss is something which has no opposite at all. A blissnek, az üdvösségnek, áldásnak nincs ellentetje, nincs párja. And unfortunately, this is not a very common experience. És sajnos ez nem egy elég gyakori kifejezés. And why do you think? És miért nem? Mit gondoltok? Well, the reason is simple. Although the union is there, this union is not experienced. Mert hogy ugyan ott van az egység, az egyéváltság, de nem tapasztaljuk meg. And why is this union not experienced? És miért nem tapasztaljuk meg? Because between the body and the soul, there is a curtain. Mert hogy a test és a lélek között ott lóg egy függöny. And this curtain is your mind. És ez a függöny a te elméd. This wild mind. A te vad elméd. And this mind, rishis say, it is like a mad monkey. A risik azt mondják az elmére, hogy azok olyan, mint a bolond majom. Not a normal mad monkey. Nem egy normális bolond majom. A mad monkey whose tail has been bitten by a scorpion. Olyan bolond majom, akit megmart egy skorpió. Monkey is already crazy. A majmok már eleve kicsit bolond. Now a mad monkey. De egy bolond majom, And again tail bitten by a és scorpion. ráadásul még egy skorpió is megmarja. This is our mind. Ez a mi elménk. 1 minute here, Egy perc itt, next second somewhere a else. második másodpercben már máshol.
And this is the cause of all our troubles. Ez az oka minden bajunknak. Because of this curtain, Emiatt a függöny miatt we don't experience this bliss. nem tapasztaljuk meg ezt az áldást, üdvösséget. And now to experience this bliss, Hogy ezt megtapasztalhassuk, there is a technique. van egy technika. It is a working on the mind. Ez az elmén való dolgozás. Do we have a chakra diagram here by any Van chance? egy csakra diagramán, kell, hogy legyen. Timike, az a rajz csakrákról. I'm sure we have, whether we have it here or not. She's going to discover. No, she will bring. Not to worry, while she is searching, in this body, Ebben a testben there are 7 chakras. 7 csakra van. 2 are in the brain, 2 az a fejben, az agyban, and 5 are in the és spine. 5 pedig végig a gerincoszlopon. The 5 chakras in the spine, or centers in the spine, A 7 központ vagy csakrának hívjuk a gerincoszlopban. these 5 chakras govern all the activities that we do in the world. Minden aktivitásunkat ez mozgatja, amit a világban teszünk. Yeah. You can see this is the human body, Ez az emberi test, látjátok? Emeljen magasabbra, igen. 2 in the brain, 2 az agyban, a fejben, and 5 in the spine. és 5 a gerincoszlopban. These 5 chakras govern all the activities that we do in the world. Minden világi cselekedetünket ez az 5 központ irányít. How many fingers in your hand? Hány ujjad van? 5. And these 5 chakras govern all the activities. És ez az 5 csakra uralja az összes tettünket. There is no 6th kind of activity. Nincs 6. fajta cselekvés. In this bottom center, there is the Muladhara chakra. Ez a Muladhara csakra a legalsó. This chakra is responsible for all your material activities in life. Minden anyagi tevékenységedért, tettedért ez felel az életben. The job that you do, A munka, amit teszel, the house that you buy, a ház, amit the megvásárolsz, car that you sell, a autód, amit eladsz, all happens through here. mind ezen keresztül történik. Svadhisthana chakra. Svadhisthana csakra It is in the genital area. a nemi szervek környékén van. This is responsible for the family activity. Ez a családi tevékenységek központja, felelőse. Relationship between husband and wife. A feleség és a férj közötti kapcsolat. There is another chakra in the navel region. A köldök környékén van egy harmadik. This is the Manipura chakra. Ez a Manipura csakra. This governs all the physical activities. Ez minden fizikai tevékenységet The food that you szervez. eat, Az étel, amit megeszel, anything you drink, bármit, amit any physical activity you do, minden fizikai tett, amit teszel, it all happens because of the Manipura chakra. mind emiatt a csakra miatt történik. All the emotional activities Minden érzelmi tevékenység happen because of the heart center. a szívközponthoz köthető. Out of love, Szeretetből I give something to somebody. valakinek valamit adok. This is an emotional activity. Ez egy érzelmi tett. Out of jealousy, Féltékenységből I throw a glass at somebody. valakire rádobok egy This is another emotional activity. Ez is egy emocionális érzelmi tett. Emotions are of 2 types, Az érzelmek ugyanis kétfélék. positive and negative. Pozitív vagy negatív. And most of us are caught up in this chakra. És a legtöbb embert ez megköti, ez a csakra. This is the greatest obstacle in our life. Ez az egyik legnagyobb akadály az életünkben. Out of anger, we beat, fight, we do all kinds of rubbish. Emiatt teszünk mindenféle rossz cselekedetet. The chakra in the throat center, A torokban lévő csakra, this is responsible for all philosophical, religious, intellectual activities. ez felelős a filozófiai, intellektuális tetteinkért, vallási tetteinkért. If we can govern all these chakras or these centers, if we can regulate them, Ha ezeket a csakrákat meg tudjuk szabályozni, irányítani, we can regulate all the activities in the world. az egész világban az összes tevékenységünket meg tudjuk szabályozni. Have you seen some people always poor, no money? Always. Very poor, no money at all? Láttál már valakit, aki nagyon szegény és nincs pénze? It is because there is a fire in this chakra which is burning very slow. Mert ez azt jelenti, hogy ott van egy tűz a csakrájában, de az nagyon-nagyon
lassanik, csak pislákol. And have you seen people money, money, more money and nothing else but money? És láttál olyat, aki csak pénz, pénz, pénz? Wildfire. Mert ott nagyon nagy a tűz. Okay? And both these things are wrong. És mind a kettő rossz. If you were to wear a shoe that is smaller than your leg, Hogyha egy kisebb cipőt kell hordanod, mint amekkora a lábad, it will give you pain. az fájdalmat okoz. If the shoe were bigger than your leg, Hogyha nagyobb a cipő, you will fall down. akkor hasra esel. Same with money. Ugyanez van a pénzzel. If there is very less money, Ha kicsi pénz van, it is like wearing a small shoe. olyan, mint a kis cipőbe járnál. It will give you a shoe bite. Akkor feltöri a lábad. And if you have too much money, Ha túl sok pénzed van, you will fall. hasra esel. Government after you for taxes. Akkor jön utánad a kormány és kérdezi, hogy befizetted-e az adódat. Thieves and dacoits after you for stealing. Akkor bevisznek a börtönbe, mert loptál, vagy valami. Friends and relatives always constantly walking around to get some little money from you. És aztán jönnek a barátok és az ismeretlenek, hogy egy kis pénzt csaljanak Both are tőled. not good. Ez nem olyan jó. Same thing for all the sectors. Minden központra ugyanez vonatkozik. By the practice of kriya, A kriya joga gyakorlásával we stabilize all these fires. megszabályozzuk ezeket a tüzeket. A man who has got deficiency in any activity, Ha bármilyen egy ember, akinek ilyen hiányosságai vannak ezekben a tettekben, that deficiency is removed. ezt a hiányosságot elmozdítja, kitörli belőle, Kriya Yoga brings balance in all the activities in life. mert a kriya joga egyensúlyt hoz ezek közé a cselekedetek And közé. there is complete development of the individual. És az individuum teljes fejlődésnek indul. We have many negative tendencies in the chakras. A csakrákban nagyon sok negatív tendencia van. And that is the cause of all the troubles for us. És ez okozza az összes problémánkat. By the technique of Kriya Yoga, A kriya technika által we can wipe out all the negative tendencies. kitörölhetjük, kisöpörhetjük ezeket a negatív tendenciákat. And then we have no more animal-like qualities within us. És akkor nem lesznek bennünk állati tulajdonságok, We develop divine qualities within us. hanem isteni tulajdonságokat fejlesztünk ki magunkban. And then the outside world does not disturb us. És akkor a külső világ egyáltalán nem zavar bennünket. One is ever contented, happy. És akkor az ember mindig megelégedett és boldog. I will give you a small example. Mondok before we egy kis close. példát. Have you seen a ball of, dough? Dough, like from wheat you make a dough. Ja, tészta, ja, ilyen kell tésztát, igen. So, one ball of testa Tészta, igen. and a big boulder. És egy nagy Boulder, stone, big stone, Ja, és egy nagy kő. right? If I take a pebble and throw on the testa, what will happen? Ha fogok egy botot és ráütök a tésztára, It will make a big hole, big crater. egy nagy krátert csinál a tésztában. If you throw it on a big boulder stone, what will happen? De hogyha egy nagy kőre dobod, It will bounce off. elrepül. Not a mark. Nem fog egy nyomot se hagyni rajta. So our normal mind is like the testa. Az elmeink olyan, mint a tészta. And the situation in the world is like a pebble. És az életünk történései pedig olyanok, mint a kavicsok. And now you know what happens to us every time a pebble comes and hits? Tudod, mi történik, amikor minden alkalommal jön egy kis kövecske és megüt téged, eltalál? So by the practice of Kriya Yoga, we convert testa into stone. És a kriya joga gyakorlás által, vagy révén a kis tésztakupacot kővé tudjuk változtatni. So the difficulties of the world do not affect you. Tehát nagyon hatékony ezért ez a technika. You cannot change the world. A világot nem tudod You megváltoztatni, can only change yourself. de magadat meg tudod változtatni. Despite the conditions outside, A gerincoszlop és a világ you körülötted can ott always van, be happy and in bliss. de mindig boldog és megelégedett lehetsz. So this is the secret technique of Kriya Yoga. Ez a kriya joga titkos tanítása. Those of you who are interested in learning this technique and achieving something high in life, Aki ezt érdekel a technika és valami magasabb célt érni az életben, you're all welcome to come tomorrow. nagy szeretettel üdvözlünk benneteket holnap. Thank you all. I will not speak anymore. Köszönöm szépen, nem beszélek többet.